Megtiszteltetés bejelenteni az idei virágszépe győztesét. Ez a legfontosabb Bájos trófea, amit egy lány törtető. megszerezhet. Dylan Schoenfield! Dylan! Igen, Gátri igazgatónő. A virágszépe választás jelentkezési lapja. Oh. Kérlek, hogy írd alá. Oké. Következő. Az idei év très fantastic lesz. Tudjátok miért? Miért? Mert ha megnyerem a virágszépet címet, én leszek a legnépszerűbb csajszi a Woodland Gimme történetében. A színjátszókör gyerekjáték, csodálják a drámai vénámat. Azt szoktam, még tavaly hoztam divatba. Utánzók, rám szavaznak. Filmklubos nyomik. Olyan vagy nekik, mint egy filmsztár. Túltéra? A jövő rock ígéretei. Minek ide a gitár? Nem a tábortűznél vagyunk. Alig hiszem, hogy Amy Lubalú volt a barátnőd. Pedig így van. De aztán betanítottalak titeket. Dylan! Megfogadtam a tanácsodat, és bubi frizurát vágattam. Mindenképp megérte. Látjátok, mindig törődöm velük. Rám szavaznak. De mi lesz Nicole Petersonnal? Ő a legfőbb ellenfeled. Lola és Hannah a példaképének tart, ezért nem szabad gyengének mutatkoznom. Trémov lenne. Ez franciául a gáz. Állatira mindegy. Erős ellenféllel szemben szép győzni. Ha ellenfél nélkül indulnék és nyernék a versenyen, uncsi volna. Amúgy is, kinek van a legjobb helye a páholyban? Moa. Ciao, Ó, nézd, Asher foglalt nekem helyet. Ó, annyira édi. Te nyomi! Ez eredeti cucc! Nem, ez a tegnapi tonhal újragondolása. Annyira antimenő! Bocsi, ilyen szót még nem hallottam. Nem hiszem el, hogy a hozzám hasonló népszerű diákoknak egy levegőt kell szívniuk az olyan nyomikkal, mint te!